Ismét itt vagyunk, remélem önök is. Mielőtt belekezdünk mai témánkba, és elkezdünk beszélgetni a mára meghívott vendégemmel, 2 dologról szólnék. Néhány hete megkértem önöket, ha tudnak bármit is egykori kedvenc riportalanyomról, Lukács Béla elméleti fizikusról, akivel meg annyi interjút készítettem űrkutatás és csillagászat témakörökben, írják meg irodai e-mail címünkre. Jó sokan jelentkeztek, meg annyi részinformációt is kaptunk, amiket ezúttal meg is köszönök, de végül is nyomra Lukács Béla felesége vezetett, akivel az elmúlt években házasodtak össze. Annyit megoszthatok önökkel, hogy Lukács Béla változó egészségi állapotban van, egy erre kijelölt egészségügyi intézményben vigyáznak rá, de sajnos nem valószínű, hogy a közeljövőben interjúra képes állapotba fog kerülni, tehát a legnagyobb sajnálatunkra vele nyilvánosan a közeljövőben nem igen fogunk találkozni. A másik dolog, ami már erről a podcast sorozatról és annak finanszírozásáról szól. Rendszeres nézőink többsége tudja, hogy idén április legvégén indítottuk el ezt a csatornát, mind a YouTube-on, mind a Facebookon, de az Instagramon is, hogy olyan témákról, olyan emberekkel beszélgethessek hétről hétre, amelyek és akik engem, és reménykedtem, talán velem együtt sokakat érdekelnek. A kísérlet olyannyira beválni látszik, hogy az elmúlt időszak közel 20 adása világosan bebizonyította, határozottan van érdeklődés a komoly tartalmak, a mélyebb gondolatok és összefüggések iránt is, legyen szó humánetológiáról, csillagászatról, jövőkutatásról, depresszióról vagy geopolitikáról, de ismert és kevésbé ismert emberek élettörténete iránt is elementáris az érdeklődés. Mindez a számok nyelvén azt jelenti, hogy adásonként általában egy héten belül 120-150 ezer nézőnk van, ami esetenként 3-4 hét alatt 500-600 ezer nézőre is duzzad, de van olyan adásunk is, melynek nézettsége csak a YouTube-on megközelítette, de mire ezt önök látják, már át is lépte az 1 milliós megtekintést. Ez a Frey-jel készült interjú. Történetesen ezt a hatalmas nézettséget, ez a bizonyos Frey adásunk kevesebb, mint 3 hónap alatt érte el. Az eddigi 18 adásunk összmegtekintési száma 6.558.899, és mindez 4 hónap alatt. De csak a YouTube-on feliratkozott 100 000 feletti követőnk is egyértelműen azt igazolja, számottevő közönsége van az értelmes szónak és beszédnek az interneten is, illetve egyre inkább már csak az interneten. Ugyanerről az elmúlt 4 hónapban nem beszéltem, de tudniuk kell, ezt a vállalkozást magánbefektetésből finanszírozva indítottuk. 15 adás erejéig az Omnia volt a támogatónk, amit az Omniának ezúton is köszönök. Ennek ellenére arra jutottunk, leginkább nézőink erről szóló kommentjei nyomán, hogy ne zavarja meg a műsort az egyre több reklám. Márpedig ahhoz, hogy fenntartsuk magunkat, sőt ahhoz, hogy előbb vagy utóbb gazdagítsuk is a tartalmi kínálatunkat, amire ugyancsak sok nézőnk buzdít, valamilyen állandó forrás után kell néznünk. A műsort, a beszélgetéseket, a legváratlanabb helyeken gyakran megszakító reklámokat egyelőre tehát nem akarunk, ezért önökhöz fordulok tisztelettel, támogatásukat kérve. A podcastunk minden egyes epizódjának előkészítése, felvétele, szerkesztése, vágása hetente több tucat munkaórát, és tényleg sok energiát vesz igénybe. Természetesen ezt nemhogy nem sajnáljuk önöktől, de egyenesen nagy örömmel tesszük a dolgunkat. Cserébe annyit kérünk, ki lehetősége szerint járuljon hozzá, hogy a Friderikus Podcast csatorna fennmaradhasson, sőt a jövőben mielőbb bővíthesse a műsor kínálatát, illetve hogy minél több, jobb, tartalmasabb interjú készülhessen és kerüljön fel ezekre a felületekre. A támogatások ellensúlyozására különböző támogatói csoportokat alakítottunk ki, a manapság legegyszerűbb közösségi támogatási oldal a Patreon segítségével. Az egyszerű, de büszke csoporttagságtól bizonyos speciális adások megtekinthetőségéig. Ennek keretében az erre előfizetők például majd olyan műsort is láthatnak, amit csak ezen Patreon tagok számára teszünk hozzáférhetővé. Ahhoz, hogy valaki tag legyen nálunk, mindenek előtt regisztrálnia kell az alábbi linken.
A Friderikus Patreon oldalra belépve megjelennek az általunk ajánlott támogatói csomagok, melyek ára dollárban van megadva, mivel a Patreon nem magyar oldal. Kérjük, olvassa át csomagjaink közül, melyiknek a tartalma érdekli önt, mennyivel szeretné támogatni működésünket. Itt a Join gombra kattintva éri el a regisztrációs felületet. Egyszerű módon saját Google vagy Facebook adatainak megadásával, vagy a saját e-mail címét beírva regisztrálhat a Patreon oldalra. Ezek után a fizetési oldalra kerül, ahol a felső sorban egy üzenet jelenhet meg, amely az e-mail címe ellenőrzésére kéri önt. Kérem, kattintson a Verify e-mail gombra, ez egy e-mailt küld majd az ön e-mail címére, amit ott nyugtáznia kell. Ha ez megtörtént, folytatódhat a fizetés. Kérem, válassza ki, hogy milyen gyakorisággal kívánja támogatni a Friderikus podcastot. 2 lehetősége van. Vagy havi rendszerességű, monthly, vagy évente egyszeri, annual fizetési módok közül választhat. Ezután még fizetésének módját szükséges kiválasztani. Ha van Apple Pay vagy PayPal számlája, azokat is használhatja, vagy egyszerűen töltse ki a bankkártyás fizetési módot a Card gombra kattintva. Itt a név, a kártyaszám, a kártya lejárati dátuma és a kártya hátoldalán látható CVV vagy CVV szám mezőit kell kitöltenie. Ha ezzel is megvan, kérem, kattintson a Pay with Card gombra, és készen is van. Elmondani tulajdonképpen hosszabb volt, mint elvégezni ezt a néhány műveletet. Az ön támogatása a regisztrációt követő hónap elején indul be, és a rendszer minden hónapban automatikusan levonja majd a megadott, az ön által kiválasztott összeget, ami az oldalon igen könnyen nyomon is követhető. Ez a Patreon egy kipróbált biztonságos rendszer, az ön által beállított összeg azokhoz jut, akiknek szánja, azaz hozzánk. A felület csak annyit von le, amennyit nekünk szán, és csak addig, amíg ezt ön megengedi. Fontos tudniuk, hogy a Patreon garantálja az adományozók anonimitását. A hozzászólásokat, neveket csak a közösségünk tagjai látják, védve az illetéktelen kommentektől, a trollok megjegyzéseitől, de még az adathalászoktól is. Köszönöm szépen előre is a támogatást mindannyiunk nevében, hogy folytatni tudjuk, amit együtt önökkel építettünk fel idáig is, és szeretnénk folytatni a jövőben is. Itt van a ma estére ígért vendég, Alföldi Róbert színész, rendező. Hogy vagy? Jól. Jó? Ez általános közérzet? Mostanában? Igen. Igen? Igen. Meg ne kérdezz mitől. Ott ült a nyelvemen, vagy a számon. Nem tudom, én magam is csodálkozom egy nap, szóval hogy így néha. Olyan 1 éve, szóval hogy olyan valahogy olyan, úgy vagy összerázódtam, vagy úgy. Tehát mióta tart a Covid, és mindenki rosszul van, te éppen ellenkezőleg működsz? Igen, nekem nagyon jót tett. Nem kaptam meg. Egyáltalán? Egyáltalán. És valahogy szerintem kipihentem magam. És jól tudsz aludni? Sokat tudsz aludni? Sokat tudok aludni, bármikor. De nincs időd rá. Nincs, de bármikor bárhol tudok aludni. De mi a maximum annyit, hogy egy végtében tudsz? 14-16. Viszont a 14-16-ot akkor sem tudod beosztani a következő 3 napba, ugye? Vagy 3 napra? Hát előre nem tudsz, mondjuk De, egy napot, én előre, egy napot igen, de 3 nem tudsz. Régebben, amikor fiatalabb voltál, és én is, Jól kezdődik. akkor az ember tudott 3 napra előre aludni. Igen. Vagy még talán hosszabb időre is tudtál előre aludni. Most már nem. Én aludni szeretek a legjobban. Jaj, nagyon jó aludni. Én azt csodálatos mondom, olyan aludni. kevés dolog jó az életben. Az alvás, az evés, vége a soromnak. Na jó, úgy kezdődik itt minden műsor, ha láttál ilyet, ha nem, hogy röviden ismertetem a vendég életrajzát, hogy legyen valamiféle kontextus, amiben belehelyezzük. Alföldi Róbert Kalocsán született 1967-ben, gyerekkorát Dunapatajon és Ordason töltötte, apja művelődésszervező, anyja pénzügyi előadó volt, 2 testvére és 2 féltestvére van. A szentesi Horváth Mihály Gimnázium drámatagozatára járt, ahonnan elsőre fölvették a Színház és Filmművészeti Főiskola színész szakára. Ott Horva István és Kapás Dezső elismert színészpedagógusok osztályába került. 92-ben a Víg Színház szerződtette, 2000-től szabadúszó lett. 98-tól kezdett televízióban műsorokat vezetni, országosan ismert ettől kezdve lett. 2006-tól 2 évig a Bárka Színház, 2008-tól 5 éven át a Nemzeti Színház igazgatója volt. Micsoda korszak volt az, úristen. Mindent láttam.
Várjál. Hazafit nekünk, jól mondom, Igen, az Osborne darab? az Osborne. Amiből csinálta a Szabó István a Rédlezredest. Igen, Ugye, ugyan? igen. 7-szer láttam. 7-szer? 7-szer. 7-szer láttad? 7-szer, és jegyzeteltem. Igen, nem tudom, ne kérdezd, hogy miért. Ki jegyzeteltem És minden. hol vannak a jegyzeteid? Hát, kár, hogy már eltűntek, hogy azért mondom, semmi értelme nem volt, de én eljártam, mert nem akartam hinni. Centiméterről centiméterre elemeztem, és ha van tökéletes színház, számomra az volt. Na jó, ez csak úgy életrajzodon kívül. Igen, aztán rendezni 95-től kezdett, nem csak itthon, hanem azóta világszerte, Amerikától Dél-Koreáig minden műfajban, operettől musicalig, operától bábjátékig. Összesen nem kevesebb, hát ezt ugyancsak nem akartam elhinni, 91 előadás rendezőjeként jegyezték ez a Wikipédia. Ez csak igaz, nem? Hát biztos igaz. Csak nem vetted észre, hogy de hogy ezek engem nem érdekelnek. Összeadnánk, hogy te hány műsort csináltál? Hát 91 nekem nincs. Nem 91 félére gondolok. Igen, hát hogy úgy darabra. Na de azért az 91 féle. Nem igazi az összehasonlítás, De, mert igen. de. És színházi szerepeinek száma ugyancsak nem átlagos, 64. Egy ideig festett is, erről majd beszélünk, önálló kiállításokon mutatták be festményeit, jó ideje számon tartott műgyűjtő. Nagyjából akkor rendben van, ugye? Igen. Na most szándékaim szerint ez nem egy ilyen klasszikus beszélgetés, interjú lesz, ráadásul arra biztatnak mindig a nézők, hogy a podcast az laza, meg közvetlen, olyan, mintha belehallgatnánk a beszélgetésbe. Szóval valami ilyesmit szeretnék indítványozni, hogy legyünk nagyon lazák, légy már laza, a villamos majd elvisz haza. Ez a meglepős mulatságos. Bocsánat, csak ez jutott. Ez micsoda? Mindegy, ez az egyik műsoromnak volt a főcímdala. Ezt hál' Istennek nem de láttad te, mert ezt mindenki emleget, és én énekeltem ezt. Na jó. Egyáltalán te szeretsz beszélgetni? Tehát olyan típus vagy? Igen. Igen? És jársz is társaságba, beszélgetsz emberekkel? Igen, van egy csomó, nem csomó, de van pár olyan ember, akivel így összejárunk. Vacsorafőzés, vendégség, és akkor az vagy úgy lesz, hogy lesz egy nagy beszélgetés, vagy csak együttlevés van ilyen, de csak néhány ember? Hát nem olyan nagyon sok, tehát nem ilyen 30 meg 40, hanem mondjuk ez a 4 és 8 között, de hát 2-vel is remekül tudok beszélgetni. Tehát ahol lakom, például a környezetemben 2-3 nagyon jó barátom szintén ott lakik, és amikor valaki valamit főz, vagy nem tudom micsoda, akkor ráérsz, gyere át, ugorj. De soha nem érsz rá? Én akartam vele találkozni ezt a beszélgetést megelőzően, és tele volt alap. Oké, csak 5 nappal korábban. Ne haragudjál. Mondtál 2 időpontot. Hát jó, hogy szerda vagy csütörtök. Nem volt jó. Ja, igen, tudtál volna olyan időpontot mondani, amikor... Mostanában? Igen. Mostanában nem nagyon. Hát erről van szó. Ja, de mondtam, csak nem értél. Igen, hát... Nem mondtad, hogy nagyon fáradt leszek. Én biztos voltam benne, hogy nem tudunk már akkor használhatóan beszélgetni. És azt nem veted észre az idő múlásával, hogy az ember zárkózottabb lesz, hogy te azért zártál valamennyire? De. És azt mivel magyarázod? Hogy van ez a mondás, hogy már nincs barátfölvétel, vagy hogy van... Aha, van ilyen, nincs haverfelvétel, de azt mondjuk egy kicsit másra használják. Tehát amikor valaki érdekből akar barátkozni, és akkor nincs haverfelvétel, nem? Ilyen esetre szokták mondani. Nem is biztos, hogy jó szó az, hogy zárkózottabb leszel, hanem valahogy szóval minden áron, meg csak azért, hogy legyen nem. Tehát, hogyha nincs valós tartalma, vagy hogy nem érzed igazán jól magadat, vagy csak teljesíteni kell, vagy illik, vagy nem tudom, csak azokat én tehát azok valahogy így kopnak az ember életéből. Mikor összejöttök ott néhányan a környéken, akkor például a színházon kívül bármi másról is van szó? Jaj, nagyon sok mindenről van szó, persze. Igen? Kutyákról, gyerekekről, ki mit főzött, sikerült-e megszerezni a padlásteret. És közben nem azon villog az agyad, hogy holnap mit kell teljesítenem, és azt hogy fogom, nem? Ki tudsz te kapcsolni? Abszolút ki tudok kapcsolni. Igen? Abszolút ki. Az idő előre haladtával, ugye az ember egyre jobban szorong. Milyen értelemben? Hát amit csinál, attól. És próbálok erre, mert erről elég sokat beszélgetek mostanában, és próbálok erre jó választ találni, hogy miért. Igazán nem tudok rá jó választ találni, mert az, hogy mert van mit veszíteni, meg nem tudom micsoda, ezek olyan vékony válaszok arra a fajta klisék, ezek nem az igaz. Belső szorongásra, ami új. De hogy tényleg így van, hogy én ettől is szorongtam, amíg idejöttem. Tényleg? Persze. Képzeld el én is. Igen. Lehet, hogy egymástól, nem? Mi nem szoktunk azért beszélgetni, noha ismerjük egymást jó régen. Nem egymástól szorongtunk. Nem? Nem, hanem valahogy azt mondanám, hogy a helyzettől az sem igaz, hanem hogy valahogy... Na de akkor mitől?
amit mondtál, hogy szeretnéd, hogy ez milyen legyen. Ja, az igen. Tehát nagyon szeretném, ha az a kép derülne, vagy kerülne Igen. az emberek elé, amilyen vagy te, amilyen a mi viszonyunk, tehát hogy se nem megjátszó, sem Igen. egyik oldalon sem Igen. túlteljesített, hanem, hogy valami sem a másik igazi, oldalon. vagy Aha. valami hiteles, inkább így mondom, az talán jobb szó, mint az, hogy igazi. És nem is igazán arról beszélek, hogy vajon, hogy észreveszem-e, ha nem leszek hiteles. Egyébként van olyan, aki kontroll gyakorol körülötted, és még hiszel is neki? Van. De akkor is, hogyha történetesen ő ellentmond neked, noha neked más a meggyőződésed? Hogy változtatok-e? Igen. Nem biztos, hogy azért fontos egy ilyen ember, vagy ilyen emberek, hogy máshogy csináld. De hogy azért biztos nagyon fontos, hogy más szemszögből megvilágítsa dolgokat, vagy hogy szembesítsen azzal. Hogy lehet, hogy te úgy gondolod, hogy ez azt jelenti, de ez tud mást is jelenteni. Na de az illető nem ért hozzá, akkor nem csak egy civil közbeavatkozásának tekinted De a ez dolgot? nem színház, amiről én most Ja, beszélek. nem színház? Ezáltal, és a színházban? Tehát ha a színházban valaki utóbb valamiről megpróbál meggyőzni, hagyod magad? Engeded? Képzeld, engem lehet. Igen? De ez tök pragmatikusság. Hát ha valaki jobbat mond, mint amit én kitaláltam, akkor én lennék a leghülyébb, hogyha azt nem fogadnám el. Hiszen attól nem az lesz, hogy az az ötlet Kovács Piroskáé, hanem az egész lesz jobb, vagy az egész lesz, igen, jobb. Azt mérlegeled például, hogy aki mondja, amögött milyen szándék húzódhat? Nem? Ezzel én nem foglalkozom. Egyáltalán nem foglalkozom a mögöttes szándékot, nem is veszem észre. De biztos azért nem veszem észre, mert nem foglalkozom vele. Tehát erre azt szoktam mondani, hogy inkább koppanjak, mint hogy állandóan résen kelljen lennem. Tehát akár hajlamos vagy bekalkulálni a csalódást, a csalódottságot is? Igen. Tehát az is belefér? De nem előre, Igen. hanem amikor megtörténik. Akkor én nagyon Tehát akkor én például zárok. Tehát én nem kérek számon, nem szidom le, nem csinálok balhét, akkor én törlök. Ha csalódásnál törlök. De ezt én még mindig, hogy mondjam, nagyon, nem sok, de azért vannak, szóval főleg mostanában mindig mindenki rés, vagy van egy ilyen résen levés, vagy van egy ilyen, hogy ő azt mondta, de akkor biztos arra gondolt, hogy van egy ilyen megfejtése annak, hogy te vajon mit mondasz a mondatoddal, hogy azt mondod, amit akarsz. Ez szerintem iszonyú fárasztó, meg nagyon sok energia, meg idő. Tehát akkor inkább legyen az benne, hogy 3-szor, 4-szer, 5-ször, 10-szer koppansz az életben. És sokat koppansz az életben? Mi az, hogy sok? Hát mondjuk, hogy egy évre hány jut koppanásból, ha egyáltalán vissza tudsz emlékezni mondjuk 3 éves távlatban, hogy mennyit koppantál. Mondjuk 3 évre 2. Hát az nem sok, az belefér. Föl lehet dolgozni, de attól függ persze milyen mély. Nehezen dolgozom fel. Azt akarom kérdezni, hogy te egész életedben Alföldi Robinak készültél? Igen. Színésznek és rendezőnek? Igen. A Szentesi Horváth Mihály Gimnáziumban ugye mint minden gimnáziumban készült tabló. És akkor mi azt találtuk ki az osztályjal, hogy olyan tablónk lesz, mint egy ilyen színházi színlap. És akkor nekem az van kiírva a második emeleten a tablomra, hogy Alföldi Róbert szerepében Alföldi Róbert. Hogy eltaláltam, pedig erről tényleg nem tudtam. Igen? Igen. És szisztematikusan vagy ösztönösen lettél az, aki lettél? Tehát mennyire volt ebben tudatosság? Nyilván egy idő után igen. De amikor kiválasztod ezt a szakmát, vagy kiválasztod ezt az irányultságot, akkor valószínűleg még az ösztön munkált benned, nem? Én valamitől tudtam, hogy ezt akarom csinálni. Nem tudom megmondani, miért. Hány évesen? 4. 5. Akkor Oviban. énekeltél, vagy táncoltál? Nem, közöltem, hogy én színész akarok lenni. És amikor az Oviban elvették a Róka szerepét, a Róka és a 2 medve, bocs, című mesejátékban, mert valami rosszat csináltam. Tehát te a Róka, és elvették a Róka szerepét. Én nem emlékszem rá, anyukám meséli, hogy 1 hétig nem keltem ki az ágyból. És akkor persze visszakaptam a Róka szerepét. De nem ezért feküdtem az ágyban, hanem mert összeomlottam. Én valamiért tudtam, hogy ezt akarom csinálni. Én valamiért tudtam ezt az életet, amit én most élek. Már hogy előre? Láttad, vagy érezted? Így, hanem, hogy ilyen életet fogok élni. Természetesen ebben az volt, hogy ilyen életet szeretnék élni. Amit lehetett tenni, azt én megtettem, és meg is kerestem azt,
hogy mit lehet ezért tenni. Tehát, hogy én milyen gimnáziumba járjak, vagy menjek, azt én kerestem. Ez drámatagozat volt Szentesen, a Horváth Mihály. Tehát azt én kerestem meg. Tehát én azt szoktam erre mondani, hogy ami rajtam múlott, vagy amit én megtehettem, azt gondolom, hogy megtettem azért, hogy ez az élet összejöjjön. Tehát ez lehet, hogy ez a karrierépítés, nem tudom. Ennek van egy ilyen hülye, fura, negatív jelzője itt hát csak Magyarországon. Igen. A tudatosság az egyébként mindenütt divat, sőt, igen, pozitív dolog. Olyan snasz, igen, kimondott, hogy tudatos voltál, akkor valószínűleg ebbe negatív dolgok is beleférnek. Elkezdik nézni, hogy mi van mögöttem, amiről az előbb beszéltünk. Tehát, hogy én nagyon tudatos is voltam, de én mindig próbálom megőrizni az ösztönömet is. Tehát, hogy szoktam ezt a szójátékot azt mondani, hogy ösztönösen vagyok tudatos, és tudatosan vagyok ösztönös, de a Beaumont mellett ennek abszolút van igazsága. Nekünk a világváros az Dunaújváros van. Igen? Az volt, ahová, ha elmentetek, akkor az nagy szó volt? Nem. Nekünk Debrecen, igen. Az úgy volt, hogy ha cipőt kellett venni, akkor először Pataj, ott nem nagyon volt, akkor utána Kalocsa, ha ott nem kaptunk, akkor már Solt, és ha ott sem, akkor a Metropolis, Dunaújváros. Tényleg? Igen. És azt tényleg neked akkor Metropolisnak tűnt? Igen. Vagyis nem tudom, hogy az volt-e, de hogy ahogy emlegetve volt, meg amilyen ritkán jutottál oda, meg ami olyan, hogy ott aztán már mi biztos, hogy lehet cipőt kapni, attól lett az egész Metropolis. Ti szegényen éltetek, vagy ilyen közepes színvonalon? Nem éltünk túl jól, de hogy nem fáztunk, nem éheztünk, de hogy egyáltalán nem éltünk túl jól. Én 3 idős emberrel nőttem fel. Tehát ugye én egy ilyen egy éjszakás kalandnak az eredménye vagyok, és akkor az én anyukám az dolgozott, és akkor én a nagyanyámmal, a nagyapámmal és a déd nagymamával, az ómamival nőttem föl. És az csodálatos volt. Tehát ez a 3 öreg, ez egészen csodálatos, különösen a nagyanyám. Milyen értelemben? Picit azért hülyének voltam nézve, vagy ufónak voltam nézve gyerekkoromban. Ezzel a művészi hajlammal? Igen, meg ez olvasás, meg hogy ügyetlen, meg nem focizik, meg arra beszél, hogy színész lesz, meg mit tudom, mit csinál. És a nagyanyám volt és anyámat nem akarom ezzel megbántani, de nagyanyám volt az egyetlen, aki szintén nem tudott erről sok mindent, de ő ezt nem kérdőjelezte meg. Már a vonzódásodat a művészethez, igen, vagy a színházhoz. Igen, tehát a szeretete az teljes mértékben ott volt. Tehát ő erről semmit nem tudott, és semmit nem konyított hozzá, de ő nem tartott hülyének, vagy nem így mondom, nem tartott ufónak. Te is milyen résen tátongod be a művészet a te gyerekéletedbe, hogy egyáltalán te erre gondolhattál, hogy színész leszel? Én nem ismertem nagyon sokáig az édesapámat. 28 éves koromig. Azért mesélem ezt a történetet, mert fontos, példaértékűnek tartom azt, hogy megoldhatatlan és nagyon fájdalmas történeteket, ha az emberek akarják, akkor nagyon egyszerűen és nagyon nagy szeretettel meg lehet oldani. Ne felejtsd el, azért felnőttnek kell hozzá lenni. Így te van, felnőtt de vagy. felnőttnek kell lenni. De felnőttként sem olyan egyszerű. Igen, nem. Na mindegy, és amikor tehát én nem értettem ezt az egészet, hogy honnan van ez, hogy színház, meg színészet. Nem emlékszem arra, hogy nagyon néztük volna a televíziót, legfeljebb hakni brigádok voltak, színházat 14 éves koromban láttam. Tehát ez nem azért volt, mert láttál valami példát, és akkor ott megtetszett, hanem ez így volt. És akkor kiderült, amikor az apukámmal megismerkedtem, hogy az apukám is színész akart lenni, hogy az ő édesapjában is mocorgott, hogy a 3 féltestvéremben is mocorgott. Tehát, hogy minden, ez itt mocorgott az egész családban, és akkor az apám mondta ezt, hogy hogy milyen érdekes az élet. Hogy közben egy ilyen balkézről született gyerekbe jön ez elő, vagy jön létre. Az apám is játszott, van egy fotóm róla, 20-valány évesen valami Moliért játszott Orosházán. Tehát, hogy arról, tehát a család, vagy a szüleim azon fel, tehát az apukám részéről, ott ez valahogy van. És akkor lehet arra beszélni, hogy gének, vagy mi van a génekkel. Hát valószínűleg egyébként ez azoknak a játéka. Igen. A 3 tesóm, az apukámmal való féltestvérem, az mind a 3 színész akart lenni.
és az apám által nem engedte őket. Micsoda szerencsé, hogy nem éltek együtt. Ugye? Igen, tehát, hogy Igen. szóval Igen. iszonyú. Az élet nagy játék, vagy nagy kártyakeverő. Gicses. Hát gicses, de ugyanakkor azért van Gicses. benne valami szerethető, Gicses. ahogy minden gicsben. Te is, ha téged nem vesznek föl mondjuk a színművészeti főiskolára, egész egyszer mondjuk tehetségtelenség okán, akkor lett volna, vagy volt a fejedben egy B-terv? Nem. Nem? Kizártnak tartottad, hogy Nem, ne azt nem vegyenek tartottam föl? kizártnak, hogy ne vegyenek föl. De az, hogy mást akarok csinálni, az nem volt. Addig próbálkoztál volna, amíg be nem kerülsz? Azt nem tudom, mert hogy elmentem volna, azt hiszem, hogy is volt? Valahogy Kecskeméten volt valami stúdió, és oda lehetett volna menni, meg azt hiszem, hogy Szegeden is. Tehát, hogy elmentem volna stúdióba. Tehát elmentem volna színházba, aztán ott majd kiderült volna, hogy hogyan alakul az élet. Tehát, hogy nem tudom, hogy hányszor jelentkeztem volna. Színésznek milyen voltál, milyen vagy? Érdemelsz, hát ezt tudnod kell. Hát te pontosan tudod, hiszen Szerintem rendező is egyre vagy. jobb vagyok. Szerintem egyre jobb vagyok. Volt honnan javítani, csak azt teszem hozzá. Ne haragudj, ez annyira magas labda volt. Egyszer valamiben még nagyon kezdőkorodban láttalak, és már akkor is olyan híred volt, neved volt. És leültem a Pesti Színházba, várjál csak, mi volt Mi ez? volt ez? Egy hónap falun, Nem, Nagy Romulusz, nem, Rómeó és Júlia, nem. Utazás az éjszakában, Ó, nagyon Mesél a sajnálom. Bécsi erdő. Nagyon sajnálom, hogy nem jut az eszembe, pedig tényleg kellene, lehet, hogy ugye megkeresem. És akkor mindenki azt mondta, azért menjek, nézzem meg Alföldit. Mondjuk 2 éve voltál színész, vagy egy jó. A Váci utcában már fölfigyeltem rád, amikor már mentél be, és akkor is vonultál. Tehát volt egy, hogy mondjam, senki nem kísér, de mintha sávot húztál volna. Körülbelül ez így nézett ki. Ez a nagy kabátszony miatt. Ja, a kabát Volt egy húzta csodálatos mögötte. kabátom, Igen. teljesen váratlanul találtam a Váci utcában, valami teveszőr kabát volt, Mi iszonyatos. az, hogy találtad a Váci Hát, hogy utcában? így Egy padra le volt téve? Nem, így megláttam Ja, egy ilyen kirakatban. kirakatban, és akkor iszonyú drága volt, és hogy OTP részletre vásároltam meg. A nagy kabátod? Gyönyörű kabát Viszont volt. utána jól kihasználtad. Gyönyörű, nem, és utána fölsöpörted vele az út- ellopták, egyszer El is föltörték a lopták? pincét, és ellopták. Nagyon szép kabát volt. Nagyon szép A kabátra már látod, nem emlékszem, de arra az előadása, igen, megnéztem, és mondtam, mi ebben az olyan csodálatos. Tehát ezért mondtam, hogy volt honnan javítanod. De egyébként ez így van. Szerintem ez így van. Az ember, ahogy idősödik és érik, biztos vagyok benne, hogy a színészet az egy olyan mesterség, hogy csak jobb lehet. Tehát rosszabb nem hiszem, vagy van erre is példa, hogy valaki meg visszafelé fejlődik? Tényleg? Tehát az már kijátszotta magát, és úgy látszik, már nincsen közlendője. Van. Igen? Van. És azt mind méred le, hogy egyre jobb vagy. Mi igazolja azt neked vissza? Erre vagyok kíváncsi. Valahogy finomabb cuccokat tudok csinálni a nézőkkel. Tehát nem tudom, hogy a néző így gondolja, egy jobb színész vagyok-e. De mondd ezt, légy szíves úgy, hogy értsen én, aki a nézőtéren vagyok, hogyha te játszol, akkor mit veszek észre? Hogy egy csomó, sokkal több finomságot tudok közvetíteni, vagy sokkal rétegzettebb dolgot tudok közvetíteni, akár gondolatilag, vagy akár érzelmileg. Mondok egy példát, hogy Na, a az jó Vekerdinek, nem tudok olyan példát, amit vársz. Van a Vekerdi Tamásnak az Elmi Mester Tanítása egy című könyve, ami ugye nagyjából a no színészt és a no színházat vizsgálja. És abban van egy nagyon érdekes dolog, ugye az a japán no színész, az egészen kisgyerekkorától képzik, és hosszú-hosszú évtizedekig nem is engedik színpadra, és aztán azt hiszem 30-valány éves korában megy először színpadra, és 80-90 addig játszik, amíg él. És ott írja a Vekerdi, hogyha mondjuk azt, tehát mondjuk a színészi alakítás az 10 egység, akkor a fiatal vagy fiatalabb vagy, és kevesebb tudásod van, akkor a 10 egységből 7-et kiengedsz, és 3-at bent tartasz. És minél idősebb vagy, el kell oda jutni, hogy 3-at engedj ki, és 7-et tarts bent. Hát akkor lehet ez ennyire tudatos, hogy ezt olvasod a Vekerdinél, és megpróbáltad ennek megfelelően áthangolni magad, Én nem vagyok ennyire tudatos. Nem? Sándor. Nem? Mitől lesz valaki nagy színész? Mi ennek az attribútuma? Mitől lesz valaki nagy, Nagy színész? színész. Hogy ezt a közlést, ezt nagyon mélyen és nagyon egyénien tudja közvetíteni.
Tehát mondjuk a legegyszerűbb példát mondom meg, a legkézenfekvőbb. Törőcsik Mari ugye nagy színész volt, mind a ketten ebben megállapodunk. Mi volt neki az a plusz, ami most nem akarok színésznőket A mondani? sűrítés. Tehát ha Mari elmondott egy mondatot, abban volt 4 millió mondat. És mégse szanaszét tartott. És én, mint néző, ezt hogyan írom jóvá? Hogy mit érzékelek ebből? Szerintem érzékeled. Tehát valamiféle többletet Nem, kapok? szerintem beterít. Uh-huh. Szerintem mindenhogy. Tehát, hogy nem itt, hanem az egészet. Az emberek élményétől lesz valaki nagy színész. Tehát hiába nevezel ki valakit nagy színésznek, hiába kap most Kossuth fődíjat, és nem tudom micsodát, nem most, úgy általában. Ne politizáljunk, úgy de majd fogunk. Attól az nem lesz nagy színész. Az emberekben válik valaki nagy színész. Uh-huh. Egyébként el lehet unni a színészetet? Nagyon! Mert te ezt sok helyen mondtad, hogy amikor eluntad a színészetet, elmentél rendezőnek, ami szerintem azért nem volt egészen igaz, mert a 64 szerep a rendezéssel párhuzamosan, legalábbis a java, akkor jött létre, Rosszul nem? látod. Én most ez nem igaz, mert most ilyen színészi másodvirágzásom topzódásában Ezt mondom, hogy vagyok. továbbra is. Akkor De félreértetted. nem, abszolút volt egy 8-10 év, amikor nagyon keveset játszottam. Nem hiányzott, nem panaszképpen mondom. De te akartad úgy? Mert eluntad? Nem, így alakult. Ja. Így alakult. Biztos, hogy én közvetítettem magamból valamit, amitől ez így alakult, de a nemzetet, nem kimondtam a nevét, szóval hogy az állami vállalat vezetése után lett az, hogy egyszer csak így felfedeződtem újra színésznek. Nem is mondod ki már a nemzeti nevét? Soha nem szoktam De kimondani. miért? Mert sírni fogok, amint kimondom a nevét. Még mindig ennyire eleven? Nem. Igen, hogy eleven. Egyébként, hogy miért lehet megunni a színészetet, azt nem értem, de hát én kívülálló vagyok. Elmondom, végtelen egyszerű. A legváltozatosabb pálya. Álljál le. Minden nap másik Álljál le. bőrébe bújsz, Álljál le. mindig mást Álljál játszol. le. Ezt a fiatal színészeknek szoktam mondani, hogy még nem tudja átélni a dolgot, és akkor mindig szoktam mondani, hogy a legnagyobb átélős színész is, hogyha egy reflektor világít a színpadon, akkor vajon sötétbe él át, vagy beleáll abba az egy reflektorba. Én ezt nem is értem. Ezt nem érted? Nem. Hát, hogy azt mondjuk, hogy átélés, hogy átlényegülés, hogy nem tudom micsoda, a francokat, persze, de a francokat, mert az a fontos, hogy ezt eljuttasd ahhoz, aki ott lent ül. Tehát még mindig nem érted? Remélem, hogy jól értem. Hova jöttem? Miért beszélgetünk Pedig én szoktam tudósokkal is beszélgetni. Hát az más. Az más. Az más. Hogy mit kérdeztél? Nem, hogy Hogy ez lehet megoldani a véletlen- színészetet? Én nagyon sikeresen indultam az egyetem főiskola után is. És minden évben volt 2-3 főszerepem. És úgy igazán rossz dolog nem történt. Velem voltak sikeresek, kevésbé sikeresek. De nagyon hasonló szerepek voltak, nagyon hasonló dolgot kívántak tőlem belsőleg. Ugye ezek általában 7-től 10-ig ott voltál a színpadon. És valahogy ezt meguntam. Hogy mindig ugyanolyan mélyre, ugyanolyan érzelmi végletek, hullámok, hasonló karakterek, és közben, érted, szerintem 40 éve nem volt fiatal színésznek olyan dolga a Víg Színházban, mint amikor én oda mentem. Mert nem csak az volt, hogy a Marton nagyon szeretett, hanem hogy a társulat is egy pillanat alatt befogadott. Egy pillanat alatt, még oda sem mentem, már be voltam. Olyan átütő voltál? Én volt a Mondhatod. hírem. Nem, mondhatod. Hát ne állj szerénykedj. Főiskolán elég sikeres voltam. Szóval így figyeltek. Oscar Wilde, eszembe jutott. Abban láttalak. Az egyik legnagyobb sikerem volt. Jaj. Azt hittem, végre megtaláltam a szerzőt. Az a nagy szemérmetlenség, az volt a cím. Az volt, a nagy szemérmetlenség. Az egyik legnagyobb sikerem volt. Lehet, hogy még nem volt begyakorolva, meg nem voltál elég sűrű, de abban én nem úgy emlékeztem. Tényleg? Az jó volt? Az nagyon jó Akkor volt. De volt az önkritikát kell. Az egyetlen, akinek ez nem tetszett. Na de nem adtam ennek hangot, vártam 25 évet vele, ezt értékelheted. És a jó színész az rendezőnek is jó? Nem. Ez nem következik Szerintem belőle, nem. hogyha nagyon sok tapasztalatot összeszed az ember. Bár te olyan sok tapasztalatot nem szedtél össze, mert 95 óta rendezel, ugye? Jól mondom, tehát 28 éves voltál akkor. És hát 6 éve a pályán voltam.
Igen, de azért mondom, hogy tehát olyan sok tapasztalatod azért nem volt. Tehát magyarul nem a színészetből, magamat cáfolom ezzel, nem a színészetből következik, nem. hogy valaki jó rendező lesz. Nekem az olyan volt, hogy mondom, picit untam magamat, ami igazándiból egy nagyon nagy képű hülye duma. Hogy egy 28 éves színész a Víg Színházban unja magát, mert minden évben játszik 2-3 főszerepet. De mégis így volt. És a Martonnak ezt annyira sajnálom, hogy ezt nem tudtam akkor elmondani. Mert nem értettem, hogy miért jöttem el. Mert például az, hogy én rendezhettem, az a Lacinak köszönhető. Voltam 28, bementem tanárról, írtam darabot, megrendezhetem, mondta, Rovikám, persze. Valaki egyszer azt mondta rólad, tanult színész és ösztönös rendező vagy. Látsz ebben a sommás meghatározásban valamennyi igazságot? Még egyszer. Tehát tanult színész és ösztönös rendező. Ez nem is tudom, hogy jó indulatú vagy rossz indulatú megközelítés. Én a rendezőről azt gondolom, hogy az vizionál a szó legszebb értelmében. Tehát, hogy az valahogy létrejön, kitalálódik, megérzik, összeáll ő benne egy nagyon külön világ. Minden egyes előadás, minden egyes darabnál egy külön világ. Tehát, hogy vízionál egy világot. És mindig attól függ egy előadás, ez sem igaz, amit mondok, de amikor egy előadást csinálunk, akkor mindig az a kérdés, hogy ezt a víziódat, ezt a nem létező világot, ami csak benned van, ezt vajon meg tudod-e úgy csinálni, át tudod-e úgy adni azoknak az embereknek, akikkel csinálod, hogy ez létrejöjjön a valóságban is, ne csak benned. Ez mi kell? Mert azért itt van most a legutóbbi bemutatód, a West Side Story, rengeteg embert mozgattál, iszonyú mennyiségű szereplő. Víziót ennyi embernek átadni hogyan megy? Csodálatosan. De hogy? Mit csinálsz? Magyarázol róla hosszan? Azt tudom átadni, hogy ez nagyon fontos, hogy ez nekem nagyon fontos, hogy ez nagyon fontos dologról beszél. Megpróbálok nagyon-nagyon-nagyon odafigyelni mindenkire. És azt szoktam erre mondani, hogy az első héten vagy el tudod csábítani az embereidet, vagy nem. És hogyha el tudod csábítani, biztos, hogy a szenvedélyeddel tudod elcsábítani. Szenvedélyes pasi vagy még mindig. Azt ez azért látszik. Átadni. Ahogy elkezdesz szakmáról beszélni, nem csak szakmáról, izzasz. Ez olyan érdekes. Ebben az életkorban nem mint olyan idős lenni, de nem szoktak már ennyire izzani a felnőttek. Hát mit csinálnak? Beletörődtek Mint a sorsukba. Miért? Én nem izzok. Hát most izzak én is úgy, mint te. Mi lesz akkor ebből? Érted? Nekem muszáj van, hogy terelgetni ezt. Bár te is tudnál riportot, hiszen riporter is voltál a televízió. Nem kell zrikálni. Én nem, én csak mondom, hogy csináltál. Persze, ja, Mondjuk annyiszor én annyiszor nem léptem föl színpadra, mint ahányszor te riporter voltál, de hát úgy látszik a magabiztosság belőlem hiányzott a tekintetben. Ugye? Szoktam gondolkodni, amikor riporterré válnak színészek, hogy miféle magabiztosság nem kell voltam ahhoz. Én riporter, soha nem voltam ilyen riporter. Portrékat csináltál, Robikám. Beszélgettem. Műfajilag akkor is be kell sorolni valahová. Nagyon speciális dolog volt, hiszen azok az emberek azért beszélgettek velem úgy, ahogy beszélgettek. Nagy színészekkel, ugye jól emlékszem? Igen, mert a kollégájuk voltam. Mert egy másmilyen viszonyban voltam velük, mint egy ilyen átlag riporter. Tehát az... Rámutattál? Jól láttam? Visszakapod, van még időkre. Ebből a szempontból egy nagyon speciális dolog volt. Tehát az ő nyíltságuk, vagy őszintességük, vagy hogy belementek ebbe a helyzetbe. Jaj, hát voltál te reggeliben is kérdeződ. Azért megy el oda az ember, egyrészt iszonyatosan érdekelt, másrészt ne haragudj, hogy ezt mondom, de ha én nem tévézek, akkor én nem itt tartok, ahol most tartok. Miért a tévét csinált meg országosan? Így ezzel azt mondod? A tévét csinálta meg azt, hogyha én a Nemzeti Színházat vezetem, vagy én megcsinálom az Osborne darabot, ott a kíváncsisággal nekem már nem kell foglalkoznom, hogy arra kíváncsiak legyenek az Tehát, emberek. hogy brandet építesz a tévé által, és ez közönségvonzóvá válik. Így van. Azt mondod ezzel. És én abba hagytam. De ezt ilyen tudatosan eldöntötted? Akkor nem tudtam, közben jöttem rá. Illetve akkor jöttem rá, amikor nagyon megváltozott a műsor. Figyelj, tök más jelent ma egy színész. Más rangja van egy színésznek. Leértékelődött a színház, igen. Nem? A társadalomban. A színház nem. A színház nagyon De a nem. színészi szakma értékelődött le akkor? Igen. Más jelent ma egy színész. Szóval, hogy nem olyan különleges. De és ma is vannak, azt mondod, olyan nagy színészek, mint Törőcsik, Sota, Básti, Pécsi Sándor. Abszolút. Igen? Abszolút. Hát abszolút. Miért nem látom én ezt?
Mert túl sok mindent látsz. Akkor, amikor az Irénék ilyen nagy színészek lettek, akkor nem láttál ennyi mindent. Tehát, hogy túl sok mindent látsz ahhoz, hogy mi ugyanolyan fontossá tudjunk válni, mint mondjuk a Kálai, vagy a Garas, vagy a Mari, vagy az Iván, vagy bárki. Vissza a rendezéshez. Hogyan lehet megkülönböztetni a fajsúlyos rendezőt a divatos rendezőt? Jó, Istenem! Hát én voltam egy időben a divatos fajsúlytalan, akkor voltam egy időben a fajsúlyos, a hatásvadász, ez a kedvenc jelzem magamra. MGP-nek volt erről egyszer tanulmány, hogy elemezzük ezt a szót, hogy hatásvadász, hogy mi a színház célja? Az, hogy hasson. Tehát, hogy miért negatív jelz az, hogy hatásvadász? De például téged bevettek a mondjuk úgy klasszikus nagy rendezők céhébe? Nem? Ezt te érzed, vagy tudod? Érzem is, és tudom is. De nincs vele bajom, félretesen, tehát nincsenek Hát ez biztos, hogy fájhat, ezt nem hiszem, hogy nincs vele bajod. Ez fáj. Fáj, de nem úgy, mint annak. Jó, nem mardos, meg nem a gyötrelmek közepette éled az életed, igen, de nem rosszul vettek esik. be. Tehát nem ugyanazon az árfolyamon jegyeznek, mint Asert, Zsámbékit, a Mohácsiakat, Nem. Schillinget, Nem. Zsótért. Nem? Picit ugye sznob a mi szakmánk is, nem csak a tiétek. Tehát az, hogy valaki tévézget, meg karriert csinál, meg híres lesz, meg celeb lesz, az úgy megkérdőjelezi azt, hogy vajon elég mélyen gondolkozik-e például a színházról. És ezen az áron sem hagytad volna el a múltadat? Tehát magyarul, hogy leszűkíted a kibontakozási tereidet? Nem. Tehát nem bánod, hogy ez így alakult? Engem szabad látni. Jó, ez hülyeség, lehet, hogy túlzás, de mégiscsak van benne valami. Tehát a tévézés, vagy az, hogy a televízió nekem meghozta ezt a nagyon nagy ismertséget, vagy popularitást, ez nagyon nagy mértékben növelte az én szabadságomat. És ezért nem hívnak téged mondjuk a két legmeghatározóbb művészszínházba, a Katonába meg az Örkénybe? Figyelj, lehet, hogy rendezni, úgy értem. Lehet, hogy egész nem szeretik azt, amit én csinálok. Tehát, hogy lehet, hogy semmi mögöttes nincs ebben, hanem ők máshogy gondolják a színházat. De te is érzed, hogy azért ezek hiányoznak a te palettádról. Igen, persze. A jobboldali sajtónak ez egyik fő érve is mindig ellenem. Ezt nem olvastam. Hát mert a két liberális balos színházba se hívják. Persze, nagyon jó lenne a Katonába rendezni, mert csodálatos színészek vannak. De csodálatos színészek vannak. És abból a szempontból nagyon hülyén működik a szakmánk, hogy én nagyon vágynék emberekkel dolgozni. És valahogy olyan nehéz összehozni, és lehet, hogy úgy fog eltelni az életünk, hogy nem fogunk tudni együtt dolgozni, mert nem lesz lehetőség, vagy nem sikerül összeszervezni. A rendezéseiddel sem mondasz mást a világról, mint amit megmondó emberként, majd a megmondó emberségről beszélünk, mert úgy fogalmaz, hogy 5 évvel ezelőtt sokkal egyértelműbben, karcosabban és jelen idejűbben fogalmaztam, mint most. Ez így van a rendezéseiddel is? De nem a színházról beszéltem. A rendezéseiddel kapcsolatban. A rendezéseimről mondtam ezt? Igen. Igaz. Ez jó volt. Mire mondtam? Igaz. Nagyon hiteles volt. Kezdjük előre? Nem, átgondoltam. Átgondoltam. És még ki is tudja vágni magát. Nem vágom ki magam, átgondoltam. Pitykétlenebb vagyok mostanság, azt gondolom. Na, az meg mi? Én úgy hívom a festészetnél. Igen. Tudom ezt legjobban elmondani. Igen. Képeknél, hogy nem veszem meg ezt a képet, mert nekem ez olyan pitykés. Tehát, hogy sok olyan dolog van még rajta, ami szerintem nem kéne oda. Igen. Aha. Tehát, hogy igen. Igen mi? Hát, hogy igen a kérdésedre a válasz. Kedves nézők, aki megfejti, hogy mi igen, az majd írjon a Friderikus Szerintem kukac. teljesen logikus volt, Igen? hogy sallagmentesebbek a rendezéseim. Igen. Arra vonatkozott a kérdésed. De az, ha már a megmondó embert említettük, tulajdonképpen ide akartam kiukadni. Azt is mondod, úgyhogy ne vegyél nagy levegőt, hogy az ellenzéki megmondó ember szerepét is unod.
unod, de hogy jön ide az unalom, kérdezem, ha egyszer magad mondod, hogy vannak helyzetek az életben, amikor az önazonosság érdekében nincs más választás, mint belemenni egyfajta megmondó szerepbe. Mert ebből nem az lesz a fontos, amit mondasz másoknak, hanem az lesz a fontos, hogy megint te mondod. Azt unom, hogy vagyunk 2, 3, max. 4, 5, akik a megmondó emberek, nem pedig arról van szó, hogy van egy olyan ügy, van egy olyan helyzet, amikor mondjuk megszólal 100, 200, 500 értelmiség, vagy nem értelmiség. Tehát, hogy önállóan az emberek azt mondják, hogy itt baj van, vagy erre figyeljünk, vagy legyen nagyobb szolidaritás, vagy vigyázzunk egymással, vagy ne legyünk ennyire igazságtalanok, vagy nem tudom micsoda. Tehát, hogy nem az lesz a fontos, amit mondasz, hanem, hogy megint te mondtad. Azt unom. Mert ettől súlytalanná válik, amit mondasz. Előbb-utóbb, hiszen annyi mindenben kinyitottad a szádat. Egyrészt annyi mindenben kinyitod a szádat, másrészt megint ő nyitja ki a száját, harmadrészt úgyis, érted, manapság ebben a világban bármit mondasz, ha te mondod, akkor az már be van rakva valahova, arról már lehet tudni, hogy ez mit jelent, és az lehet tudni, hogy milyen politikai erőszolgálatában áll. Tehát, hogy... De ez azért van, mert nem vagyunk sokan. És ez miért van így? Egyáltalán azt te például nem tudod megállni, hogy ne szóljál? Mindig megszólal benned valami ösztön, ami kikívánkozik? Öntsek vizet? Igen, hát nem tudom. Igen, de közben meg már hidd el, hogy már annyiszor nem szólalok meg, amikor kikívánkozik. Ilyen felismerései vannak, és azt gondolom, hogy ezek olyan felismerések, amik végtelenül egyszerűek, és nagyon csodálkozom rajta, hogy másoknak nem jut el ez a felismerés. Mondj egy utolsó felismerés, légy szíves. Hát ez az afgán írásom. Tehát én azt ismertem föl, hogy a fenébe, hát most a vacsora mellett nézzük azt, hogy mi történik ezekkel az emberekkel, és most lehetne azt mondani, mert ugye a migráns az Magyarországon az elmúlt években nem lett konkrét, az csak a mumus lett. De ezek most konkrét emberek, baszki, akik ott harcolnak az életükért. És azt gondoltam, hogy ez egy nagyon egyszerű fölismerés, hogy most ezt föl lehetne mutatni, hogy kedves magyar honfitársaim, ez a migráns. Tehát nem a mobiltelefonos terrorista a migráns, aki megerőszakolja a 90-es parasztnénit, hanem ő a migráns, aki a gyerekét megpróbálja baszki átdobni egy szöges úton, hogy hát, ha jobb élete lesz. De mi lenne a teendője annak, aki ezt mondjuk a híradóban látja? Legalább a felfogásán változtatni? Igen. Hogy mondjuk nem mi legyünk az elsők, akik azt mondjuk, hogy nem fogadunk be senkit. Vagy mondjuk azt, hogy befogadunk 500 embert. Vagy mondjuk azt, hogy befogadunk 30 árva gyereket. Vagy mondjuk azt, hogy jöjjön ide 100 afgán anya a 2 gyerekével. Vagy a 3 gyerekével, akinek most például menekülnie kell. Vagy akiket most felrobbantottak. Valahányat azért idehoztak, a táborokba elhelyeztek, de rögtön az eljárás el is indul, és hát kérdés, hogy mi lesz a vége, nagyjából lehet sejteni. Hogy legalább annyi legyen, érted, hogy azt mondjuk, hogy mi átéljük azt, ami veletek történik, vagy megértjük, ami veletek történik, vagy hol tudunk segíteni, vagy ilyest, és ne az legyen, hogy azt nem. Mert ez olyan... Érted, a faluba, a társasházba, a mai napig is, ha valaki igazán bajba kerül, ott nem ez történik, ott segítünk. A kolléganő, akinek elviszi a szar vezeték, mert leég a háza, és ott marad a 3 gyerekével, annak segítünk. Hát csak lehet, hogy az idegeneknek nem akarunk segíteni. Mi az, hogy idegen? Érted? Hát, hogy nem vérünkből való, azt hiszem, ezt így mondta valaki. Ezt mondja egy olyan ország, ahol az elmúlt 100 évben körülbelül ugyanennyi ember ment el, mint amennyien most itt vagyunk. Ahol 800 000 ember dolgozik külföldön, ahol 56-ban, érted, itt-ott amott fogadtak. Ez egy ilyen ország mondja el. Meg miért jó ez? Én ezt nem értem, hogy miért jó ez nekünk. Mit akarunk ezzel mutatni? Ez politikai haszonszerzés, Robi, nem több. Azt mérték föl, hogy a magyar emberek
egy jelentős része már úgy lett átállítva, hogy idegengyűlölő, hogy nem kell ide, épp elég a mi problémánk, épp elegen vagyunk. Ezt kimérték, és ennek a politikai praktikumnak megfelel a politika. Ilyen egyszerű. De hol a humánum? Hát, ez egy másik De kérdés. hol a humánum? Szerintem sincsen olyan politikai hatalmi játszma, amiben nem szól bele, vagy nem elsősorban az ember Egy a ilyen helyzetben. humánumra appellál, és majd csak utána a politikai praktikára. Szóval Én az is így hol gondolom. van? Mert itt nem csupa szarember él ebben az országban, érted? Tehát, hogy nem érinti meg szóval és tényleg ez történt, hogy vacsora közben nézed a tévében. Hogy lövik agyon őket, Hogy lövik agyon menekülnek. őket, és hogy menekülnek. Szalad az utasszállító gép után, és komolyan szalad, mert komolyan azt gondolja, hogy föl tud rá kapaszkodni. Én ettől megrendülök, nagyon mélyen megrendülök. És tudom, hogy nem tudok semmit sem tenni, hiszen nem tudsz befogadni egy országot. De az olyan mértékben szégyennel tölt el. Szégyennel. Hogy nekünk az a legfontosabb, hogy azt mondjuk, hogy ők ne, és oldják meg. Mondom egy olyan országért, amit a világ mentett meg 56-ban, vagy meg nem tudom mikor. És lehet, hogy biztos ez is túlzás, és nincsenek pontos történelmi ténytudásom. De hát mégiscsak ezt azért tanultuk. Én ezt egész egyszerűen nem értem. Pár napja mutatták be rendezésedben a West Side Story-t a szegedi szabadtérén, amelynek nyomán Kovács Bálint, a HVG kritikusa azt írta, az írás legvégét idézem, az összes többi műelemzés, és abban nem szívesen megyek bele. Az írás így zárul. A néhány még ilyen körülmények között is túlzásnak ható rendezői ötlet mellett is, itt a lényeg, átjön az előadás béke és szeretetpárti, gyűlölködés ellene sosem elcsépelt, sosem túlhangsúlyozható üzenete. És ez talán fontosabb minden másnál, egy 5000 fős nézőtér előtt kiállni a pusztító hergelés ellen, kevés ennél humanistább és méltányolhatóbb dolog képzelhető el a színházban. Amikor így összeérik valami, és ott ül 5000 néző, akkor azzal te számolsz, vagy gondolkodsz, hogy aki téged beül megnézni, pláne a darab erről szól, amiről a kritikus vélte, hogy szól, akkor azok ugyanazok, akik úgy gondolkodnak, mint te? Tehát azokhoz nem tudsz eljutni, akik meg nem így gondolkodnak? Hát keveset tudok eljutni szerintem, de el tudok. Igen? Néha sikerül. És akkor egyenként akarod feldolgozni az ellenséget? Igazán, jelenti? a Bucinak, az Andrásnak van egy nagyon szép történet. Stól Andrásnak. Igen, hogy az őrült nőket nagy nehezen eljött megnézni egy barátja, aki hát ennyi szólva is homofób volt. Csak ugye a Buci haverja volt, és akkor eljött megnézni az Andrást. És nagyon mélyen megérintette az előadás, és utána pár hét múlva elmesélte az Andrásnak, hogy neki volt egy gyerekkori barátja, aki felnőtt korában bevallotta neki, hogy ő meleg. Nem nyomult rá meg semmi ilyesmi, csak bevallotta, mint a legjobb barátjának, hogy ő meleg, és ő megszakította vele ezért a kapcsolatot. És amikor megnézte az előadást, akkor ő nagyon mélyen elszégyelte magát, és megkereste ezt a barátját. És bocsánatot kért tőle. És ha már van egy ilyen történet, az visszamenőleg indokolja az egészet, ugye? Igen. Igen. És érted, hogyha ebből a 20-valány ezer emberből, aki most látta ezt az előadást, tényleg három megérez valamit ebből a dologban. Igazán nem így, tehát igazán nekem az a fontos a West Side-ban, hogy mindenki meghal. Ez az oldal is, és az az oldal is. És lényegtelenné válik, hogy kinek van igazán. Mert egyszer csak az elveszik. Az igazság, az elveszik. Mert marad az, hogy ez is meghal, és az is meghal. És ezért bolondsági módon egymásnak esni. Hát, mert mi a vége? Ki nyer? Senki nem nyer. Senki nem nyer. Félelmetesnek, vagy egyszerűen csak az emberi alaptermészetből fakadónak látod, ahogyan a magyar társadalom jelentős része a szolidaritás érzéséből néhány hónap vagy 1-2 év alatt a teljes elzárkózásba, amiről az imént beszéltél, és az elutasításba, a teljes elutasításba áthangolódott.
én szerintem az, hogy ezek a borzalmas izék, ideológiák, vagy gyűlölet cunamik, amik itt táptalajra jutnak, ez szerintem nagyon szomorú dologról szól. Ez a magyar társadalom szorongásáról, a magyar társadalom sok ember félelméről, bizonytalanságáról, kommunikáció képtelenségéről szól. Érted, régen nem és tudom. értelmi képességéről is, nem? De hát nem is, semmi sem arra ösztönöz, hogy gondolkozzon. Az érdekes lenne megvizsgálni, hogy mennyire kommunikálnak egymással az emberek. Milyen értelemben? Tehát ezek a kis közösségek. Tehát az én gyerekkoromban a piac, a bolt előtt, az utcán, a söpört anyukám, a söpört a nagymamám, várták a teheneket, ott kommunikáció volt. Egyébként ha hazajársz, nem tudom, milyen gyakran jársz haza. Nem járok gyakran haza. Akkor nincs ilyen benyomásod sem? Vagy a édesanyád nem mondja, hogy ez hogyan van ott, ahol ő még mindig él? Ők ugyanúgy félnek a migránsoktól. Tényleg? Persze. Tehát elhitték. Elhitték. Az eredményt szégyelni való történelmi véteknek, vagy kezelhető és gyógyítható ilyen pszichés kisiklásnak tartod? Ami most van? Szerintem gyógyítható. Szerintem abszolút gyógyítható. Csomó embernek nincs információja. Tehát nem csak az van, hogy ideológiailag mosva van az agya, nem tud mást. Na de nem is fog tudni más, mert minden azoknak a kezében van, akik ezt irányítják. De azt kérdezted, hogy ez vajon gyógyítható-e? Hát hiszen csak egyféle valóságot ismersz, vagy csak egyféle dolgot hallasz, akkor mitől gondolnál mást? És itt jön nagyon képbe az értelmi képesség is. Hogy kérdezel-e, hogy elgondolkozol-e azon, amit hallasz, vagy elfogadod azt, amit a televízió mond, vagy amit az újság mond. Visszatérve a rendezésre, mint foglalkozásra, tévedek-e, amikor azt gondolom, hogy egy rendezőnek nagyon műveltnek is kell lennie, vagy legalábbis megalapozott világképének? Nem árt. De nem feltétel. Hiszen a darabot, a szituációkat, az ő a saját személyiségén átszűrve valóságosan gondolkozik el rajta. Igen, az rendben van, de a valóságos elgondolkodás az intellektuson keresztül történik. Az intellektus pedig mi a célozza, hanem az, hogy mennyire művelt és milyen határozott világképe van az illetőnek. Én ez életben nagyon-nagyon nem mondanám azt, hogy intellektuális, viszont a színházban, a színházi működésében az egyik legintellektuálisabb. Én ezzel a csavaros kérdéssel csak oda akartam kiukadni, hogy te elég művelt vagy? Hát én ezt értettem, hogy te ide akarsz ki. De hogy értetted? Hogy elég művelt vagyok? Hát, hogy lehetnék műveltebb, de egyáltalán nem tartom magamat műveletlennek. Miből táplálkozik a te intellektusod? Tehát érdeklődés, beszélgetés, olvasás, nézés, nyomozás, keresés, utána nézés, meg hogy amennyire tudok, hát hogy figyelek. És ez neked elég, azt mondod? Én azt gondolom, hogy igen. És ennek természetesen velejárója az, hogy olvasó ember vagyok, de azt olvasom, ami érdekel. És abból ugyanúgy tudok meríteni. Van időd arra, hogy felvegyél legalább annyit, mint amit utána ki is adsz, vagy le is adsz? Engem sok minden érdekel, ami nem a színház. És az nagyon feltölt. Úgy, mint? Például nagyon érdekel a képzőművészet. Nagyon-nagyon-nagyon. És ugye egyre tágabb részei. Tehát például mondjuk most a pandémia alatt iszonyúan elkezdett érdekelni a magyar folklór, a népművészet. Találkoztam egy házas párral, akiknek van egy nagyon nagy gyűjteménye, amit megnéztem, és elájultam, hogy mennyire modern a magyar népművészet. De a 150-200 évvel ezelőtti. Tehát, hogy a csákvári szilkék, azok tökéletesen ugyanaz a gondolkodás, mint a Bak Imre 70-es évek beli festményei.
És aztán elkezdett ez így érdekelni, hogy mondjuk az 1700-as évek elejé gyertyamártoknak a mintája az a tehát ez az Antonio Tapies, tehát hogy ez ugyanaz a motívumkincs, ugyanaz mozgatja. Tehát a gyertyamártó festőmestert ugyanaz a belső szabadság és alkotásvágy mozgatja, mint mondjuk a 70-es években ezeket a vagy a bécsi expresszionistákat. Vannak-e kétségeid magaddal kapcsolatban? Persze. De nem olyan kétségeim vannak, amik arra ösztönöznek, hogy mondjuk... Tehát a kétségeim nem állítanak meg. És a kétségeidet például megosztod azzal a szűk körrel, akivel kapcsolatot tartasz? Persze. És keresel rá választ, hogy azért így úgy, de eloszlassák? Igen. Hát mert együtt sokkal könnyebb a kétségekre megtalálni a választ. Vagy más emberekkel sokkal könnyebb megoldást találni azokra a problémákra, amikről úgy érzed, hogy nem tudod megoldani. És ez miért van az, hogy te munkából munkába rohansz? Most csak mondd el azt, hogy mi ez? Igény van rád. Igény van rád? Igen, ezzel egyetértek, de tudnál ellent is állni, hogy most ezt nem vállalod. És sok mindent nem vállalok el. Na de hát ugye ez jól mondom, hogy láncolatban dolgozol. Nézd, nagyon furcsa, amit most mondok, és erre azt fogod majd így ráncolni fogod a szemöldöködöt, ahogy szoktad. Én szeretek jól élni. És félreértés ne essék, én nem nagyon csinálok olyat, amit nem szeretnék csinálni, de ahhoz, hogy én úgy éljek, ahogy én szeretek élni, az sokat kell dolgozni. Ennyit kell dolgozni. Ennyit kell dolgozni. Tehát, hogyha megengedheted magadnak, mert bőven lenne a hátad mögött tartalék, akkor te nem dolgoznál ennyit, azt mondod? Nem tudok erre válaszolni, mert most például amiket dolgozom, azok mind nagyon érdekelnek. Tehát nagyon érdekel a Szegedi Színház, vagy úgy Magdalena darab, amit a Szikszai Rémusz rendez. Nem dolgoztam a Rémusszal. És abban te szerepet játszol, főszerepet? Igen, és van egy olyan szerep, ami nagyon jó. Akkor ugye most lesz a jegyzőkönyv bemutatója, ezt még a pandémia előtt csináltuk. Egy nagyon fontos amerikai darabnak tartom, ami arról szól, hogy hogyan használjuk és próbáljuk meg úgy fordítani a történelmet, ahogy éppen a jelen pillanatban a kis képviselőtestületnek szüksége van rá. Mert ez nagyon érdekel. A West Side nagyon érdekelt. Tehát, hogy pekhem van, mert csupa olyan dolog, de ez egyébként nem olyan, de ez mostában nagyon így van. Szóval csupa ilyen nagyon olyan dolog van, ami nagyon érdekel. Hogy a Székely Csaba Öröm és Boldogságát szintén megcsináltuk Budaörsön a pandémia előtt, amit én nagyon fontos előadásnak tartok. Van bármi más az életedben, mint a színház? Képzőművészet, a kutyám, a családom, növényeim, csodálatos növényeim vannak. Tényleg? Dzsungel van nálam. Igen? Dzsungel. Növényházat tartasz? De annyira? tartok növényházat, egy belvárosi lakás vagy bérház harmadik emeletén lakom. Csak nagyon sok növényem van. 2 óráig locsolok, amikor meleg van. És azért lett ennyi színház, mert igazából senki, semmi más nem érdekelt ennyire, vagy fordítva? Mert senki, semmi más nem akadt, de a színház az nagyon, ezért az betöltötte az életedet. Én nagyon nem szeretem azt, hogy én egyedül élek. Én nagyon nem szeretem. Valahogy nem jön össze. 2 éve volt valami nagyon komoly, amit igazán elcsesztem, de azért, hogyha kicsit úgy megvizsgálnak, akkor biztos, hogy a mélyén az lenne, hogy vajon mennyi időt lehet bírni egy olyan emberrel, akinek ennyire fontos a munkája, illetve nem is az a nehéz ebben, hanem aki, hát de ezt neked nem kell mondani, tehát aki ennyire ismert, vagy ez rossz szó, hogy ismert. De ezt én nem tudom meg, szerintem mi ezt nem tudjuk, hogy milyen lehet velünk élni. Csak elképzelni tudjuk, de átélni biztos nem. Hogy elmész bevásárolni, és hogy az a másik, az különlegessé válik azáltal, hogy veled megy bevásárolni. De az nem biztos, hogy neki jó. De itt alapvetően nem a személyiségedből adódó következmény az, hogy te tartósan egyedül élsz? Önvizsgálatot ilyen értelemben nem tartottál? De. És nem. Uh-huh. És nem. Én nagyon vágytam volna arra, hogy ne éljek egyedül. Lehet, hogy nem vagyok elég objektív az önvizsgálatban ez ügyben.
és biztos nagyon erősen önző vagyok, de szerintem annyira nem, mint amennyire nem jön ez nekem össze. Itt időnként, ha valakivel ilyen jól beszélgetek, mint veled, néhány olyan témát is szóba szoktam hozni, ami egyébként nem tartozna ránk, de érdekel az, hogy mi a véleményed. Az afganisztáni humanitárius katasztrófáról már beszéltünk, de például mit gondolsz az oltás ellenességről? Ami manapság annyira divat, hogy 5,5 millió emberen túl nem lehet jutni, mert az összes többi 3,5 millió oltás ellenes. Én például most van egy ilyen, játszunk egy előadást, amiben van egy nagyon-nagyon kedves kolléganőm, aki nem hajlandó beoltatni magát. És épp tegnap mondtam a színházban, hogy én azt hiszem, hogy nem vagyok hajlandó vele játszani tovább, ha ő nem oltja be magát. Igen? Törésre vitted? Igen. Mert hogy nem csak arról van szó, hogy, és most lehet, hogy pont rosszat fogok mondani, mert aki oltást kapott, az is el tudja még kapni a vírust. Tehát nem arról van szó, hogy aki be van oltva, az nincs veszélyben, csak az, aki nincs beoltva. Csak akkor most mi lesz? Leveszik a darabot, Nem fogtok tudom, mi lesz, játszani? persze nem, mert nagyon szeretem ezt a kollégimát, tehát nem fogom én ezt. De hogy komolyan erről beszélgettem tegnap a színházban, így a kvázi vezetőség. Na de látod, világmértékben eluralta a gondolkodást az, hogy ez a vakcina, ez egy manipuláció, és még annyi variáció van, nem is akarom végigmondani, mert nem akarok hírt kelteni, de hogy alapvetően... De figyelj, amikor mi, most nagyon radikális leszek, tehát amikor mi gyerekek voltunk, akkor az választható volt. Dehogy volt. Az engem sokkal jobban irritál, hogy valaki oltás ellenes, és közben utána fel van háborodva, hogy bármi megszorítások vannak az ő életében. Az engem sokkal jobban fel. Mert a oltáskor maradjon otthon. Nem tudom, hogy mennyire követed a világpolitikát, 1 hónap múlva Németországban választás lesz, és Angela Merkel 16 év után elköszön a kancellári széktől. Na most elég vegyes a kép ebben a pillanatban. A zöldek előre törtek egy darabig, de aztán visszább. Most a szociáldemokraták törtek előre, de nem lehet tudni, hogy ez tartós lesz 1 hónapig. Európa minden esetre elköszön egy fantasztikusan nagy politikusától. És nem lehet tudni, hogy Európa sorsa innentől kezdve mi lesz. Ez eltölte téged bármiféle aggodalommal, vagy ezzel te nem törődsz? Mert én azt gondolom, hogy ez elég gyenge vezető, aki lesz Németországban, ha így lesz. Az egy bizonyos gondolati szint fölött gyenge vezető. Egy bizonyos gondolati szint fölött olyan politikus, amire mi így csinálunk. Mert az alap, ami a nemzeti minimum ott Németországban, ott az meg lesz. Mit értesz alapon? Hogy aránylag demokratikusan működik egy ország, és aránylag arra figyelünk, hogy minél jobb legyen az állampolgárainknak. Aránylag figyelünk arra, hogy szolidárisak legyünk. Aránylag arra, hogy amennyire tudjuk, egymás mellett tudjanak élni kultúrák. Tehát immunitást bármilyen vezető is lesz, a társadalom fog adni? Magyarul, tehát, hogy úgy marad Németország nagy részt, úgy. Mert a társadalomnak Igen. a vértezettsége már igen. Ott tart, hogy képes... 1-2 plusz, elmész Berlinbe vagy Münchenbe, vagy nem tudom micsoda, tehát ott azért Szóval valahogy, hogy szeretnek élni, hogy jól élnek, mindenféle bajjal, azt azért lehet érezni. És te ebben bízol, hogy mindegy ki lesz a vezető, a társadalom megvédi önmagát. Igen. Még egy témát szóba hoznék. A legutolsó pillanatban vagyunk, amikor még van lehetőségünk megakadályozni a visszafordíthatatlan klímakatasztrófát, szögezi le a kormányközi éghajlatváltoztatási testület augusztus elején megjelent 6. évértékelője. Nem alaptalan riogatásról van szó, szól a jelentés. A megállapítás több száz klímakutató több évtizedes kutatás igen. eredményei alapján most már azt mondják, hogy rettenetesen riasztó a helyzet. Mit szólsz ehhez? Mit teszek? Az a kérdésed. Igen. Pici dolgokat teszek. És pont ezután kezdtem el ezt csinálni. Azaz? Például úgy mostan mindig fogat, hogy közben folyt a víz. Tehát, hogy kinyitod a vízcsapot, aláteszed az elektromos fogkefét, rányomod a fogkrémet, és akkor mosod a fogadat az elektromos fogkefét, és addignál folyt a víz. És most már nem folyik.
De sok pici ilyen van, hogy most már egyáltalán szóval csak olyan dolgot veszek, ami zöld. Tehát Kis lépés egy embernek, nagy lépés az emberiségnek. Igen, tehát a mosószerekben, a nem tudom micsodákban. Igen? Csak a zöldbékást. Bármennyire, mondjuk én elég gézé vagyok, hogy... Te lejársz a boltba, és akkor válogatsz a mosóporok között? Tényleg? Igen. Kérsz egy békásat? Hát tudom már, hogy hol a békás. Hát persze. Én nagyon szeretek vásárolni. Kis henteshez, kis zöldségesbe. Viszek magammal szatyrot a zöldségesbe. Tehát már nem műanyag szatyorba, hanem az is a... Nem műanyag zacskót viszek, Az de igen? újra felhasználósan. Ja, van olyan? Van. Az nem papír? Akkor nem veszek kutyakaki zacskót, hanem felhasználom azt, amit amúgy a háztartásba került, ha az elfogyott, akkor csak lebomló kutyakaki zacskót veszek. Szóval tudatosan élsz a tekintetben. Próbálok, de nem eléggé sikerül. Bár erre sokan azt mondják, hogy ugyan már, hát ez semmi. Most akkor attól, hogy én a fogmosás közben elzárom a vizet, mitől oldódna meg a globális klímakatasztrófa? De én is azt gondolom, hogy ez sajnos rajtunk múlik egyenként mindenkin. És szerinted meg lehet állítani? Hát itt sok tudós ült, akik azt mondják, hogy nem, ezt már nem lehet. Gondolom. Túl van rajta az emberiség, de ráadásul nem is törődik vele. Tehát nem látsz egy olyan nemzetközi intézményes összefogást, mondja az ENSZ, mondja az ilyen klímatanács, az olyan figyelmeztetések, mert ugyanis ez egy globális probléma, és a nemzetállamok globálisan, legalábbis tisztelet a kivételnek, képtelenek gondolkodni. Ez a probléma. Cselekedni meg főleg. Hát arról meg nem beszélve. Műgyűjtés. Ez van azért már? úgy érdekel, hogy egyrészt még festesz, hogyha már a képzőművészet szóba kerül? Néha szoktam még, igen. Mert ez úgy elapadt az idők során. Nem apadt el, csak Kiállításaid nem voltak. voltak kiállításaim. De miért direkt nem akartad megmutatni? Igen, nem. Hú, valamin, akkor nagy dologgal fogsz előállni. Nem állok elő nagy dologgal. Vigyázz, mert rád rakom a felelősséget. Elkeltek kiállítás nélkül is. Elkeltek kiállítani? Tehát olyan divatos vagy még mindig festőként, Hajjaj. hogy azt mondják, hogy művész úr, szeretnénk egy képet, mindegy, hogy mi csak ön fesse? Van egy kifejlette vizuális érzékem, és ezért most már sok mindent tehát azért egy pár dolgot már megtanultam. És motivumokat kell lopni? Tehát, hogy... Szerintem azt mindenki lop. Ez természetes. Tudod, mit mondott a Picasso? Hogy? Tehetségesek lopnak, a tehetségtelenek másolnak. Akkor te, mint tehetséges ember, tudjuk, hova Lopsz, tartozol. persze. És Most lesz egy nagyon különös és csodálatos aukció, egy alapítvány javára, akik állami gondozott gyerekeket vigyáznak rájuk évtizedekig, stb. És a Világszép Alapítvány, és az lesz egy olyan különleges aukció, hogy 20 képzőművészt megkerestünk, és mindenki kvázi kapott egy gyerkőcöt, illetve egy gyerkőc történetét. És akkor ebből amik lettek. És ott például megfestettem életem első vászonképét. És drágán kelnek el az alföldi képek? Nem kell kimondani az Drágán. árat? Igen? Igen. És még te panaszkodsz arra, hogy neked mennyit kell dolgozni. Festményei sokért kellnek, a rendezésé is megkéred, gondolom, az áradat, vagy nem? De azért az nem annyira sok pénz. Nem? Az nem olyan sok pénz. De nem élsz nagy lábon. Nem is időd nagy lábon élni. Mit jelent az, hogy nagy lábon élek? Szerintem te a pénzedet, amennyire én tudom, a képzőművészetbe forgatod Igen. vissza, tehát műalkotásokba. Igen. Amikor ezt először láttam, arra gyanakodtam, hogy talán ez ilyen befektetés, de nem. Nem. Ez műélvezet. Abszolút Viszont a szenvedély. műélvezet, ugye? Szenvedély. Műélvezet pénzé tud válni adott ponton, ha éppen úgy gondolnád, de hát nem gondolod úgy, hanem... Hát volt már arra eset. Hogy? Tehát mondjuk az elmúlt másfél évben volt olyan helyzet, hogy eladtam. Képeket? Ha. És Többet. rengeteg képpel a falaidon élsz? Tehát körbe vagy véve? Elég sokkal, igen. Elég sokkal. És tudod azt csinálni, hogy leülsz, és csak úgy nézegeted? Igen. Zene szól, egy kis bor, hangulat, Igen, nem és iszom akkor... bort, és nem is kezd zene. Én nagyon bírom, én nagyon rá tudok csodálkozni 10 év után is egy képre, ami ott van. Egyszer egy öreg műgyűjtő azt mondta, hogy ne nevet vegyél, hanem képet. És De ez jó nagyon mondat. így van. És ez nagyon így van. Szeretek fölfedezni fiatalokat, de szeretek fölfedezni időseket. Tehát kortársat is gyűjtesz bőven? Igen. Hát nem bőven, de most így azt is.
Na szóval a végére értünk, jó sokat beszélgettünk, de nagyon élveztem. Én is. De most nem udvariasságból mondod, tényleg? Azt néztem végig, hogy a konfliktusaid, akárha nem hosszabbítják meg az igazgatóságot, kitiltanak Pécsről, Zalaegerszegről egy adott időben, és még hosszan lehetne sorolni, de mindezek dacára mégis az eddigi pályán töltött mondjuk 30 éved, vagy kicsivel több, azt igazolja, hogy ha beszélsz, akkor nem a falnak beszélsz, amikor rendezel, az nem marad észrevétlen, szóval akarhat-e többet ennél valaki? Hát azt kéne mondani, hogy nem, de akarhat. Igen? Igen. Ma este Alföldi Róbert színművész rendező volt a vendégünk. Továbbra is azt kérem, hogy iratkozzanak fel, már 110-120 ezernél vagyunk, de nőttön nőhetünk, mert a perspektíva milyen. Viszlát jövő csütörtökön.